baj, mert Röcsi poénkodik. Öcsék nyomják a vésést ezerre. Mennyi a mélység, Jani? 83-85 centi a szélét, még le kell csipkedni. De nagyon szép. Itt megy el a prémium, látsz? 1650-nek kéne lenni egyébként. De van 1850 is, most nem tudom melyik. Én nem tudom leolvasni érted, hogy melyik szív melyik. Nem érted el? Beírt a vasárnap 15 óra, és szombaton 16 óra. Kemény vagy, öcsi! Elmozdulja a telefonban. A kurva anyját. Mint a Csermák Petit látnám, az is így vágta, nem normális. Öcsém. Hát igen, tudod mi van, öcsikém? A 3000 euróért azért kell is valamit nyújtani. Jó, nekem abból a negyed része is. A török cigán annyi kap. Na? Tudod te, hogy mit vágsz? Mit csinálok? Látod te, hogy mit vágsz? Látja a patam, hát érzéssel. Mint ahogy a lóban. Ilyenkorban már nem kell nézni, csak érezni. Érezni kell, tapintani. Már nagy képes a találom, add meg. Na, te még kopasz. Mi? Van még? Mit vágunk? Még itt van egy kicsit kész. Pont így.